A tévés piacon egy olyan új szereplő bukkant fel, ami alapjaiban írhatja át az erőviszonyokat, és amiről a nagy gyártók, a Samsung, a Hisense, de még a Sony is egyre nyíltabban beszélnek. Ez az RGB LED, vagy ahogy a kínai cégek nevezik, RGB Mini LED, a Samsung pedig még rá is tromfolva RGB Micro LED-nek hívja. De vajon mi ez a technológia valójában, és megéri a felfordulást? Tényleg elköszönhetünk az OLED-től és a Mini LED-től? Lássuk! Először is tegyük tisztába. Az RGB LED nem a semmiből jött, és nem is egy teljesen önálló kijelző technológia, mint az OLED. Ez egy LCD alapú megoldás, de egy sokkal fejlettebb, új mutációja a Mini LED tévéknek, ami az evolúciós létrán eggyel feljebb lépett. A hagyományos LCD tévék évtizedekig fehérledes háttérvilágítást használtak, amiből színszűrőkkel állították elő a képet, ami fényerőben és kontrasztban korlátokat szabott. A Mini LED tévék már sokkal kisebb, zónákra osztott kék ledeket és kvantumpontokat használnak a fehér fény megteremtéséhez. Az RGB LED viszont teljesen más utat választ. Az RGB LED tévékben a háttérvilágítás már eleve különálló piros, zöld és kék mini ledekből vagy mikroledekből áll, amelyek egymás mellett csücsülnek. Ezek a diódák egyedileg vezérelhetők, és a kibocsátott fényük közvetlenül a folyadékkristályos panelbe kerül. Ez azt jelenti, hogy a színek megteremtésében már nem csak a színszűrők, hanem maga a nyers háttérfény is besegít. Ha pirosas a tartalom, a piros ledek dominálnak, ha kékes, akkor a kék, és így tovább. Ez forradalmi, mert a színszűrők elhagyása vagy kisebb szerepe miatt megszűnik az a fényveszteség, ami a hagyományos LCD-ket sújtotta. Mi a gyakorlati előnye ennek az RGB háttérvilágításnak? A gyártók két fő területen ígérnek óriási áttörést. Az egyik a fényerő. Mivel nincs színszűrő, ami elnyelné a fény 75%-át, az RGB LED tévék brutálisan fényesek lehetnek, akár 5000 nites csúcsfényerőt is elérhetnek HDR tartalmaknál. Ez 2 vagy 3-szorosa a legjobb OLED modelleknek. Egy Hisense modell, a 116 UX volt az első tévé, ami a mérések szerint átlépte az 5000 nites határt HDR-ben. Ez az elképesztő fényerő kulcsfontosságú lehet világos nappalikban, nagy ablakok mellett, ahol a Mini LED már eddig is jeleskedett. De az RGB LED még feljebb tolja a lécet. A másik nagy előny a színreprodukció. A technológia ígérete szerint a BT 2000 szintér 100%-os lefedését is elérheti. Ez a jelenlegi iparági maximum. Összehasonlításképp a legjobb OLED tévék is csak 89-92% körül mozognak ezen a téren. Ráadásul, mivel a háttérfény is színes, a televíziók képesek több árnyalat megjelenítésére, mint a hagyományos Mini LED LCD vagy OLED rokonaik. Ez a finomabb színvisszaadás a világos és sötét színek közötti átmenetekben is megmutatkozik, ami olyan köztes színeket tartalmazó jelenetekben is előnyös, ahol az OLED-ek néha nehézkesen teljesítenek. A magas fényerő és a széles színtér mellett a gyártók azt is kiemelik, hogy ez a technológia elkerüli az OLED-eknél elméletileg fennálló bájos beégés effektust. Mivel LCD alapú és nem szerves anyagokat használ, mint az OLED, a panel élettartama hosszabb lehet. De ahogy a TechPercek nézői tudják, a kép ennél árnyaltabb. Bármilyen új technológia is ígérjen áttörést, mindig van egy de. Az RGB LED esetében a legnagyobb megkérdőjelezhető pont a kontraszt és a fekete. Mivel ez egy LCD alapú technológia, ahol diffúzor teríti szét a fényt, és nincs egyedi pixelvezérlés, a tökéletes natív fekete nem teremthető meg, csak annak illúziója. Egy Mini LED tévéhez hasonlóan itt is fényerő szabályzó zónákat alkalmaznak. A Samsung 115 hüvelykes készülékében 50 000 egyedileg vezérelhető RGB LED csoport található. Ez jobban hangzik, mint a mai Mini LED tévék tudása, de egy 42 vagy 55 hüvelykes 4K OLED televízióban ez a szám 8 300 000 egyedileg vezérelhető képpontot jelent. Emiatt a különbség miatt én is azt tapasztaltam az élő bemutatókon, hogy kontraszt és fekete terén az RGB LED tévék gyengébben teljesítenek, mint OLED riválisaik. Ráadásul bizonyos nézési szögből észrevehető, ahogy az egyes zónákban a fényerő változik, amit az elektronika szabályoz, és ez zavaró lehet. Az LCD technológia sajátossága, hogy a betekintési szög romlik, és oldalról nézve a kép hajlamos a fakult, fátyolos megjelenítésre, ami szintén érezhető volt az RGB LED modelleknél, különösen egy OLED mellé állítva. Az OLED tévék tónusai egyszerűen berobbannak az arcodba, élesek, szürkeség nélküliek,
És ez az érzés az LCD alapú RGB LED tévéknél még a legjobb esetben is halványabb. A bevezetés is óriási kérdéseket vet fel. A Hisense, a TCL és a Samsung az első modelleket óriási méretekben 115 vagy 116 hüvelykes képátlóval dobják piacra 30 000 euró, azaz 12 millió forint körüli áron. Ez körülbelül duplája egy ugyanekkora kvantumpontos mini LED TV árának, és a microLED televíziók 25-36 millió forintos árához képest olcsóbb alternatíva. Ennyiért ez valószínűleg nem lesz tömegtermék. Viszont vannak pletykák, amik azt sugallják, hogy a Hisense már 2026-ban piacra küld kisebb RGB LED tévéket is, emberibb áron. Az 55 hüvelykes változat ára 600 000 forint körül mozoghat, a 65 hüvelykes 710 000 forint, a 85 hüvelykes pedig 1 200 000 forint lehet. Ha ezek az árak valósak, akkor az RGB LED készülékek olyan áron futhatnak, mint a jobb mini LED vagy az OLED tévék. Mi a jövő? Az RGB LED eljárás valószínűleg egy átmenet a microLED technológia felé vezető úton. A microLED az a valódi áttörés, ahol minden pixel mögött egy-egy egyedileg vezérelt színes LED található. Ez biztosítaná az OLED kontrasztját, a fényerő és a beégésmentesség előnyeivel. Csak épp a gyártók még nem tudnak olyan pici diódákat előállítani, hogy emberi méretű tévékbe építsék be versenyképes áron. Az RGB LED ennek a két technológiának az összvér megoldása. Egy átmenet, amivel már pénzt akarnak látni a fejlesztésekből. Végső soron, amit láttunk, az alapján az RGB LED TV a hagyományos mini LED LCD-nél szebb képet ad, fényerőben és színtérben verhetetlen. Emiatt van létjogosultsága, és új frontot nyit a tévés háborúban. De nem veri meg az OLED-et a képminőség terén, különösen a kontraszt és a fekete megjelenítésében. A tökéletes fekete illúziója az OLED-nél marad. Egy biztos. Az RGB LED egy izgalmas új fejezet a kijelző technológiák történetében. Neked mi a véleményed? Ha tetszett ez a technológiai körkép, kérlek, nyomj egy lájkot a videóra és iratkozz fel a TechPercek csatornára, hogy ne maradj le a jövőbeni elemzéseinkről. És ami a legfontosabb, kommentben várjuk a véleményedet. Szerinted az RGB LED a mini LED halála, vagy csak egy túlárazott, felesleges köztes lépés a microLED felé? 12 millió forintért vennél egy 115 hüvelykes monstrumot, vagy inkább maradnál egy csúcsminőségű OLED-nél, vagy egy mini LED-nél? Vajon megéled azt a korszakot, amikor a microLED tévék elérhető áron és méretben is a nappalitban lesznek? Írd meg nekünk lent, hogy te mit gondolsz, és indíts el egy izgalmas vitát a többi TechPercek nézővel. Köszönjük, hogy velünk tartottál!